Megtették, hogy ellopja a földhivatalt egy magányosan élő, szegény veterántól a fagyos erdő mélyén. Amit birtokolt, az egy omladozó kunyhó és egy hűséges német juhászkutya volt. De amikor tűz vágott át a hóval borított erdőn, és a sziklák mögött egy rejtett völgy bukkant elő, rájött, hogy rossz oldalra állt. Ez nem csupán egy árulás története. Ez a kedvességről, a megváltásról és egy olyan emberről szól, aki sosem volt valóban szegény. Mielőtt elkezdenénk, hol nézed ezt? Írd meg az országodat lent, és ne felejts el feliratkozni a csatornára, mert ez a történet meg fogja változtatni, hogyan látod a bizalmat. A tél ránehezedett az északi erdőre, mint visszatartott lélegzet. A hó oldalirányban kavarodott át a fekete bundák között, a hideg olyan éles volt, mintha hallgatózott volna. Jack Mercer először a csendet észlelte, mert a csend tartotta életben korábban. Ezt sok évvel ezelőtt tanulta meg olyan helyeken, ahol a hibák hangosak és végzetesek voltak. És ez a szokás soha nem hagyta el, még itt sem, az utolsó úttól mérföldekre, egy egyszobás kunyhóban, amely kissé kelet felé dőlt, mintha elfáradt volna az állásban. Jack 42 éves volt, magas és széles vállú, felépítése még mindig masszív volt a kopott gyapjú és vászonrétegek alatt, bár a fiatalság élességét valami keményebb formába faragták. Arca szögletes volt, szögletes állal, amelyet egy kopott, egyenletlen szakál árnyékolt, amit tompa pengével nyírt. Egy vékony, fehér sebhely húzódott végig a jobb orcáján, egy emlék egy télből, amely nem sokban különbözött ettől, csak jóval kevésbé kegyes volt. Keveset beszélt az emberekkel, mert az emberek mindig valamit akartak. Az erdő soha. Az egyetlen lény, akit beengedett ebbe a csendbe, Kota volt, a német juhásza. 5 éves, nagy testű és vastag bundájú, fekete nyereggel a mély barna bundán, és intelligens borostyán színű szemekkel, amelyek nem hagytak semmit észrevétlenül. Kota profi módjára mozgott, alacsonyan tartott fejjel, fülei figyelték a szelet, farok egyenesen, olyan kutya volt, aki nem ugatott, ha csak a világ valóban nem követelte meg. Aznap éjjel Kota megmerevedett az erdőszélen, szőre felállt, orra új nyomot követett a hóban. Jack követte. A puskája vállán lógott, de nem volt felemelve. Cipője szándékosan, óvatosan lépett. A nyomok hibásak voltak, túl könnyűek, egyenetlenek. Egy olyan ember kétségbeesett vonalai, aki már nem tudta, hová tart. 30 méterre, egy kidőlt fa mellett, félig betemetve, egy nő volt összegömbölyödve, sötét haja hóval és izzadtsággal tapadt az arcához. Megmozdult, amikor Jack lámpájának fénye megérintette. Egy halk hang szakadt ki a torkán, mielőtt meg tudta volna állítani. Nevét mondta egy pillanat múlva, Emily Carter. Olyan 20-as évei végén járt, vékony és kissé alultáplált volt, magassága nehezen ítélhető meg az alulról nem éppen megfelelően illeszkedő rétegek alatt. Hajszíne gesztenyebarna, vállig érő, összegubancolódott a szél és a félelem miatt, bőre sápadt a hidegtől, de sértetlen, még nem volt fagyási sérülése, ami azt jelentette, hogy nem feküdt sokáig a földön. Szemei tiszta szürkekékek voltak, élesek még a kimerültség ellenére is, olyan szemek, amelyek méricskérik, mielőtt megbíznának abban, amit látnak. Praktikus téli kabátot viselt, a manzsetták elkopva, csizmái megkopva, de jó minőségűek, olyan ruházat, amely valakinek a viselete, aki tervezett, nem aki itt tartózkodik. A hangja remegett, ahogy elmagyarázta, hogy az autója 1 kilométerekre lévő kiszolgáló útról lesodródott, hogy megpróbálta fény felé menni, amit fénynek gondolt, hogy biztosan köröket járt. A történetben voltak hiányosságok, de ott sima volt, ahol számított, éppen elég félelemmel tálalva ahhoz, hogy őszintének tűnjön. Jack félbeszakítás nélkül hallgatta őt, aztán felajánlotta a kesztyűs kezét. Nem tett fel kérdéseket, mert a kérdések embereket védekezésre kényszerítettek, és a védekező emberek hibákat követtek el. Tekergette őt a csomagjából előhalászott plusz takaróval, és visszavezette a kunyhóhoz. Kota kicsit a bal lába mögött sétált, elég közel ahhoz, hogy közbeavatkozhasson, ha elég messzire futna, hogy figyelje, hazudik-e, a kunyhóban fenyőfüst és régi vas szaga terjengett. Keveset rejtett magában. Egy keskeny ágy, egy megviselt faasztal, 2 szék, egy öntött vas tűzhely, polcok üvegekkel kirakva, szerszámok gondosan elhelyezve, és egy felgöngyölt térkép, amit egy rakás megviselt könyv alá tettek. Jack vizet tett felforni, leöntött egy konzervből levest, és ünnepély nélkül nyújtott Eminek egy bögrét. 2 kézben vette át, ujjak remegtek, szeme csendesen katalogizálta a szobát, hogy az asztal hogyan áll a bejárathoz képest,
hogyan voltak a ablakok félig elzárva, ahogy Jack saját magát pozícionálta, sosem teljesen háttal. Kota lefeküdt közé és a szoba távoli sarka közé, hatalmas feje a lábain pihent, szeme félig lecsukva, de ébren. Emily ezt is észrevette. A hálás kifejezés meglágyította az arcát. De valami más is rejtőzött alatta, figyelem, amely nem halványult el a melegetével. Kevés kérdést tett fel, túl gyakran megköszönte Jacknek, és amikor azt hitte, hogy Jack nem figyel, tekintete a tűzhely melletti padlószegére, az asztal szélére és a polcra tévedt, ahol egy hajtott boríték pihent egy fémdoboz alatt. Jack játszott, hogy nem látja. A kedvesség mindig is az ő próbája volt, nem azért, mert hitte, hogy az embereket megjavítja, hanem mert felfedte őket. Ezt a leckét a háború után tanulta meg. Miután hazatért egy olyan országba, amely csendesen tapsolt és hangosan elfelejtett, miután döntött a fák biztonságáról a városokkal szemben, amely úgy nézett rá, mint egy hősre vagy egy problémára. Emily kortyolt a leveséből, az arca színe lassan visszatért. És egy pillanatra fiatalabbnak, majdnem törékenynek tűnt, olyan nő, akit alábecsült a világ, amíg túl késő nem lett. Kota elmozdult, testét határozottabban elhelyezte a szoba láthatatlan vonala mentén. Nem morogott. Nem kellett. Jack észrevette a mozdulatot, és egy ismerős szorítást érzett a mellkasában. Ugyanaz az ösztön, amely egyszer megmondta neki, mikor lépjen előre és mikor várjon. Kint a szél egyre jobban üvöltött, a hó vastagabbá vált az ablakok mellett, bezárva őket egy kis fény szigetére. Emily ismét megköszönte neki, azt mondta, hogy hajnali fényben fog távozni. Jack bólintott, azt mondta, pihenjen. Mint mindig, Kota kapott enni utoljára, majd alacsonyra állította a tüzet. Ahogy Emily leheveredett a tűzhely mellett, szemei csukva, de légzése még mindig sekély volt. Jack ébren maradt, a fölötte lévő fa mintáját bámulva, hallgatva az erdő lélegzését. Még nem tudta, miért jött valójában ki a viharból, csak hogy a viharok ritkán szállítanak embereket véletlenül, és hogy a tél, akárcsak a háború, sosem pazarolja az erőfeszítéseit. Az reggel vonakodva érkezett, egy fakó szürke fény szűrődött át a hóval borított ágakon, a vihar elvonult, de maga után egy csendet hagyott, ami nehezebbnek tűnt, mint az előző éjszaka. Emily Jack előtt ébredt, mozdulatlanul feküdt a tűzhely melletti padlón, ahol ő ragaszkodott ahhoz, hogy a meleghez közel aludjon. A teste fájt olyan módokon, ahogyan már megtanulta hatékonyan katalogizálni, jegyezve, hogy melyik fájdalom jelent veszélyt, és mit lehet figyelmen kívül hagyni. Jack már ébren volt, vette észre, a keskeny ablaknál állt kabátban, figyelve a fák vonalát, mintha a hajnal maga problémákat hozhatna. A nappali fényben idősebbnek tűnt, mint ahogy éjszaka gondolta. A szeme körüli vonalak mélyebbek voltak, az a fajta, amit a hosszú éberség érdemelt ki, nem csupán a kortól. Csendesen, gazdaságosan mozgott, egy ember, akit olyan szokások formáltak, amelyek nem igényeltek közönséget. Emily világosan emlékezett az utasításaira. Grant Holloway hangja sima és megvető emlékezetében, mondva, hogy a veterán nem más, mint egy megfélemlített beköltöző, aki olyan földön ül, ami nem az övé. Hogy minden, amire szüksége volt, a régi tulajdonjog, amelyről hallani vélték, hogy még mindig nála van. Grant megígérte, hogy elég pénzt ad ahhoz, hogy végleg eltűnhessen. Ott állva most nézte, ahogy Jack kenyeret szeletel, és a jobbik részt a szava nélkül elteszi neki. Emily érezte az első hajszálrepedést a történetben, amit eladtak neki. Jack átnyújtott neki egy csésze kávét. Fekete és keserű, az ujjai durvák, hegek borítják, de ügyel arra, hogy ne érintse a bőrét. Megkérdezte, tud-e sétálni. Bólintott, játszva a gyengeség szerepét, ami szépen átkötődik a hálával. Kint Jack fát hasogatott a tűzhelyhez, válla a kabátja alatt megfeszülve, lélegzete stabil volt, a hideg ellenére. Kota körözött a kerület körül, orra lent, alkalmanként megállva hallgatózni, vastag farka alig mozdult. A nappali fényben a kunyhó még szegényebbnek tűnt, deszkái elgörbültek, tetője össze-vissza foltozott cserépekkel, az a fajta hely, ami a vereséget sugallta, nem a tervezést. Emily a küszöbnek dőlve nézte Jack munkáját, érezve, hogy a küldetése súlya a bordáit nyomja. Hozzáférésre volt szüksége a papírjaihoz, valószínűleg valahol száraz helyen, valami közel. Megkérdezte, segíthet-e, és Jack átadott neki túl nagy kesztyűket, megmutatva, hogyan kell fát pakolni, hogy ne dőljön össze. Keveset beszélt, de amikor igen, akkor az oktató jellegű, pontos, sosem lehülyéző.
később megmutatta neki, hogyan kell egyszerű hóhorgonyt kötni kötéllel, hogyan lépjen ott, ahol a szél a földet kémleli, hogy elkerülje a nyomok hagyását, hogyan olvassa a hajtásokat, hogy megtudja, melyik irányba kedveznek a lökések. Ezek nem voltak olyan dolgok, amiket egy kétségbeesett ember tanulna meg, aki olyan földhöz ragaszkodik, amit nem ért. Azok voltak azok a szokások, amelyek valakihez tartoztak, pontosan ahol állt. Emily hallgatta, bólintott, többet érzett, mint amit mutatott, belső forgatókönyve inogni kezdett. Keserűségre, megvetésre, talán kétségbeesésre számított. Ehelyett Jack az ő jelenlétét ideiglenes felelősségként kezelte, sem gyanakvóan, sem elnézően. Azonban soha nem volt laza. A kutya Jack karjának távolságán belül maradt, vagy szűk átjárókat blokkolt, borostyán színű szemei követték Emily kezét, valahányszor azok a polcok vagy fiókok felé közeledtek. Egy ponton, amikor Jack kiment, hogy ellenőrizze a csapdát, Emily térdre ereszkedett, hogy söpörjön a tűzhely közelében, mozdulata lassú, szándékos, ujja megérintett egy lazadeszkát. Alatta tömör föld volt, hideg tapintásra, és valami fémes, félig eltemetve. Gondosan kihúzta, szíve gyorsabban vert. Egy réztöltényhüvely, tiszta, friss, élei élesek. Ez nem egy régi vadászat relikviája volt. Ez a felkészülés bizonyítéka volt. Emily köré zárta a kezét, és a zsebébe csúsztatta, épp amikor Kota feje felemelkedett, a mellkasában mély, figyelmeztető morajlás vibrált. Megigazította magát, próbálva megnyugtatni a levegőt. Amikor Jack visszatért, szakállán hópihék ültek, nem vett észre semmit, vagy úgy tett, mintha nem. Aznap este, ahogy a szél lágyan visszatért a fák között, Emily ébren feküdt, Grant megnyugtatásait visszaidézve. Grant Holloway mindig makulátlanul öltözködött, még a hidegben is, haja hátra zselézve, mosolya begyakorolt és üres volt. Magas férfi, éles arcsontokkal és ragadozó türelemmel, Grant korán megtanulta, hogy a csendes nyomás hatékonyabb, mint az erő. Jackről mint akadályról beszélt, nem pedig emberről. Emily ezt a keretet elfogadta, mert megkönnyítette a feladatot. Most, ahogy Jack módszeresen ellenőrizte a zárat, berakta a tűzre a fát, és megnyugodott, érezte a választás kényelmetlen súlyát. Jack soha nem kérdezte meg, honnan jött, soha nem kérdezte meg, miért van egyedül. Ezt a mértéktartást, ahogy rájött, nem tudatlanság, hanem tisztelet, talán még egy próba volt. Gondosan figyelte őt, észlelve, ahogy a szemei árnyakra villantak, ahogy a keze feszültség nélkül pihent az öve mellett, egy férfi, aki készen áll, de nem vágyik. A kebin halkan nyikorgott, az erdő körülöttük lecsillapodott. Emily most már megértette, hogy a szegénység látszatra valós, de jelentésében hamis. Jacknek kevés tulajdona volt, mert kevésre volt szüksége. A föld, a csend, saját terének irányítása. Ezek voltak a gazdagsága. Tovább fordította a töltényhüvelyt a zsebében, súlya hirtelen nehezedett, szimbolikus volt valami sokkal veszélyesebbnek, mint egy darab papír. Az a cselekedet, amiért jött, talán létezett, de bármi, amit Jack őrizett, túllépett a tintán és az aláírásokon. Ahogy végre elnyomta az álom, Emily rájött, hogy a feladata végrehajtása már nem egyszerű lopás lenne. Ez egy árulás lenne egy olyan férfi ellen, aki biztonságot ajánlott neki anélkül, hogy bármit kérne cserébe. A kinti vihar suttogott a falaknak, és a kebin belsejében az első csendes vonal nem a hóban, hanem a lelkiismeretében húzódott meg. Az út a városba úgy vágott át az erdőn, mint egy seb, a szekérkerekek és a hanyagság által megkeményedett és tömörített hóval, az ég alacsony és színtelen volt. Jack lassan vezette a régi teherautót, szemei a fákat pásztázták, mintha az erdő követné őket egészen a civilizációig. Emily mereven ült mellette, kesztyűs kezei összefonva, ismételgetve azokat a szavakat, amikre szüksége lehet, ha a nap rosszul alakul. A nappali fényben Jack megjelenése egyértelműen idegennek tűnt a város ferdén álló boltjaival és megfakult tábláival körülvéve. Magas, széles válla egyenes, de nem nagyképű, szakálla ápolt, de egyenetlen, szemei stabilak és nehezen olvashatók. Ugyanazt a megviselt kabátot viselte, mint mindig, a könyökein foltozott, a csizmái inkább a munkától, mint a divattól voltak megkopva. Kota a hátsó ülésen ült, mancsai támasztva, fülei felállva, vastag téli bundája hóval borítva, a várost figyelve, mintha az egy élőlény lenne. A fűszerbolt a középpontban állt, ablakai párásak voltak, egy harang hívott minden héten, amikor Jack kinyitotta az ajtót. Belül a kávézac, a bőr és a régi papír illata terjengett.
A pult mögött Sarah Whitmore állt, egy 50-es évei elején járó nő, vas szürke haja szigorú bomba fogva, magas és keskeny vállas, bőre évtizedek szél és csalódás hatására megöregedett. A szemei röviden megpuhultak Jack láttán, ismerettség, de intimitás nélkül, majd megkeményedtek, amikor Amyra figyelt. Sarah megtanulta, hogy az embereket az általuk maga után vonzott baj szerint mérje, és a baj mindig a külföldieket követte. Egyszer bólintott, professzionálisan, majd visszatért a készletek számolásához. Jack antibiotikumot és kötszereket kért, hangja nyugodt, pontos. Sarah habozott, majd egy kis fémtartót csúsztatott a pultra, szó nélkül. Emily figyelmesen nézte a cserét, észrevette, hogy Jack nem alkudozott, nem kért bocsánatot, nem magyarázott. Pontos annyit fizetett. A harang újra megszólalt, élesebben ezúttal, és a szoba mintha zsugorodott volna. Grant Holloway a parancsnak engedelmeskedő férfi magabiztosságával lépett be. 40-es évei végén járhatott, magas és vékony, egy olyan szabott gyapjúkabátban öltözködve, ami nem illett ide. A haja sötét és hátrahúzva, állkapcsa tisztán borotvált és szögletes volt. A szemei világosak, felmérőek, olyanok, amik az embereket eszközökként vagy akadályokként mérik. Egy halvány seb húzódott a szája sarkában, permanens ferdeséget kölcsönözve a mosolyának, ami soha nem érte el a szemét. Grant jelenléte megváltoztatta a levegőt. Két férfi követte, szélesebb vállúak, szakállasak, olyanok, mint a megfizetett páciensek. Grant tekintete Jack mellett elsiklott, és Amyra tett egy könnyed, birtokló pillantást. Ott egy rövid elégedettség, egy emlékeztető. Meglengette a kalapját, gúnyos udvariassággal. Nem számítottam rá, hogy a városban látlak, mondta, hangja elég hangos volt ahhoz, hogy a szoba hallja. Azt hittem, hogy jobban kedveled az erdőt. Jack nem fordult meg. A táskájának pántját igazította, nem kapkodva. Gyógyszerért vagyunk itt, válaszolta, ridegen. Unottan. Grant halkan nevetett, a hang éles volt. Gyógyszer mire? Szemei újra Amyra tértek vissza, elhúzódva. A nehéz élet utoléri az embert, nem? Sarah megfeszült a pult mögött, állkapcsa megfeszült. Emily érezte, ahogy az arcába szökik a vér, a harag és a szégyen összeütközött. Grant közelebb hajolt, a hangját éppen csak annyira csökkentve, hogy intimebbé váljon. Olyan földön ülsz, ami nem a tiéd, mondta Jacknek. Az a fészer a fák között, ideiglenes. Minden ideiglenes véget ér. Jack végre megfordult. A mozdulat lassú, megfontolt volt. Egy pillanatra a szoba látta, amit Emily elkezdett érzékelni. A nyugalom alatti csend, egy olyan készenlét, ami nem mesterkedett. Kota egyszer mordult odakint, egy halk figyelmeztetés, ami átvibrált a padlón. Grant emberei elmozdultak, kezeik a övük közelében. Grant mosolya elvékonyodott. Élvezd az ügyeidet, mondta, hátralépve. Élvezd, amíg teheted. Jack nem mondott semmit. Megfogta a táskát, és elment. Kint a hideg tisztábbnak tűnt. Az úton visszafelé Emily pulzusa zúgott a fülében. Grant szeme parancs volt, amit még szavak nélkül is érezhetett. Jack most gyorsabban vezetett, állkapcsa megfeszülve, az egyik keze az övén pihent, a másik stabilan a kormányon. A kabin előtt megmondta Eminek, hogy menjen be, míg ő ellenőrzi a határt. Ez volt az a pillanat, amire Grant ígéretet tett. Az ajtó nyitva volt. A polcok zárva. Emily lélegzete elakadt. Közeledett a kis konzervhez a polc alatt. Szíve vadul vert, ujjai az élhez értek. Kota néma akadályt képezett az útjában, hatalmas teste és mozdíthatatlan ténye, szemei az övéire zárva. Kint Jack hangtalan hatékonysággal mozgott a fák között, pásztázva, hallgatózva. Emily visszahúzta a kezét. Amikor Jack visszatért, vizet adott neki, a hangja stabilabb volt, mint amilyennek érezte magát. Korán esteledett. A hó újra elkezdődött. Puha, megtévesztő. Emily figyelte, ahogy Jack biztosítja a kabint, észrevéve a plusz gerendát, amit a helyére csúsztatott, azt, ahogyan a szögeket ellenőrizte, nem a zárakat. A bűntudat most erősen nyomott, nehéz és tagadhatatlan. Vacsi után beszélt. Megmondta neki, hogy ismerte Grantot a mai nap előtt. Mondta neki, hogy dolgozott neki, adminisztratív, ügyelet, semmi erőszakos. Megmondta, hogy Grant meg akarta szerezni a földet. Nem mondta el neki mindent.
Még nem. Jack megszakítás nélkül hallgatta, az arca kifejezéstelen volt, Kota feje a térdén pihent. Amikor befejezte, a csend megnyúlt. Végül Jack egyszer bólintott. Ez elég mára, mondta. Nem vádolt. Nem mentett fel. Egyszerűen csak pótolta a tüzet, és a falnál foglalta el a helyét. Emily ébren feküdt, a plafont bámulva, tudva, hogy átlépett egy vonalat, amit nem térhet vissza. Késleltette Grantot. Egy olyan igazságot mondott, ami másikat követelt. Kint az erdő bezárult, és valahol azon túl egy pénzes, türelmes férfi döntötte el, mennyi nyomást alkalmazzon legközelebb. A szag elérte őket, mielőtt a hang. Egy keserű íz a lángoló gyantából, ami egy olyan szellőn ment át, ami már nem tűnt ártatlannak. Jack szó nélkül felkelt, a kabátja már a kezében volt, az arca nyugalmának élessége fokozódott. Kint az erdő helytelenül ragyogott, egy narancsárga pulzus nyaldosta az alsó ágakat, ahol a hó elnyomta volna a lángot. Kota a lábán állt, izmai megfeszültek, egy alacsony mora átszőtte a levegőt. Emily szíve megakadt, ahogy a hőség végig simította a kabin falát, a tűz szándékkal mozgott, nem véletlenül. Jack nem futott az útra. A kabin hátsó része felé indult, egy előkészített hátizsákot szerelt a vállára, és magához húzta Emmyt. Maradj velem, mondta, hangja stabil, nem hangos. A hátsó fal félrecsúszott, ahol rohadt deszkák rejtettek el egy keskeny rést, egy repedést a sziklafalon, amelyet halomra rakott tűzifa és lehullott fa rejtett. Az átjáró teljesen magába szippantotta őket, egy varrat a hegyben, amely hideget és követ lélegzett. Füst kaparászott a kabin mögött, miközben Jack felfelé vezette Emmyt, egyik keze határozottan a könyökén. Kota nyomult mögötte, testével terelgetve őt, amikor a lába megbicsaklott. A tűz most már ordított, a szél táplálta, és a sötét résen át Emily a fáknál lévő sziluszteket látta. Férfiak mozogtak túl szándékosan ahhoz, hogy szomszédok legyenek ásókkal. Az egyik csepegtető lámpát vitt. A másik gyapjú sapkát viselt, alacsonyan húzva, széles hátú volt, szakálla fagyottan rímelt. Sietve dolgoztak, ahogy a bérelt segítők teszik, amikor a munka már ki van fizetve. Jack megállt egy peremen, ahol a holdfény vékonyan és ezüstösen ömlött, és ott megállította Emmyt, az ujja körbe zárult a csuklóján. Kihúzott egy láncot a pólója alól, és egy nehéz fémszelepet nyomott a tenyerébe. Hideg volt, bonyolultan kivágott, a fogai bonyolultak, semmi köze a kabin egyszerű zárjához. Ha nem jövök vissza, mondta, a szemébe nézve, vedd el a lovat és indulj éjszakra. Van egy kőkapu. Használj ezt. Emily próbált beszélni, próbált kérdezni, hogy miért, de a szavak összegabajodtak a lent zajló ropogással. Egyszer megszorította, majd megfordult, méregetve a gerincet, már számolva a szögeket. Felfelé másztak, az átjáró egy polcra nyílt, ahol a szél csupaszra kopasztotta a követ. Onnan a kabin tisztán égett, mint egy fákja a hóban, a deszkák összeroskadtak, mint a megadás hangja. Emily lélegzete megszakadt. A könnyek hirtelen és forrón törtek elő. Nem a menedék elvesztését gyászolta. Azt gyászolta, a hazugságot, amelyben választotta, hogy éljen, azt a szerepet, amelyet olyan könnyen elfogadott. Jack a tűzet nézte, nem rezzenve, profilja éles és kemény volt a fényben. Az nem volt otthon, mondta. Ez csak álcázás volt. Tovább vezette őket egy ösvény mentén, amely csak akkor tárult fel, amikor lépett, kanyarok, amelyek szándékkal lettek vésve, nem véletlenül. A hegy a végső emelkedésen túl ketté vált. A föld egy rejtett medencébe zuhant, egy tálat formált a sziklák, amelyek eltérítették a szelet és a tekinteteket. A hó ott vékonyabb volt, mozgó víz táplálta. Patakok fonódtak fűzfák között, a gőz enyhén felszállt, ahol a források melegítették a levegőt. Fények ragyogtak a völgyben, lámpások, amelyek védve voltak a sötétségtől. Épületek álltak, nem kunyhók, hanem tartós szerkezetek, fa és kő, a tetők hólepergésre dőltek, a falak olyan helyzetben álltak, hogy irányítani tudják a megközelítéseket. Emberek léptek elő az árnyékból, ahogy Jack lefelé haladt. Férfiak és nők vegyes korosztályból és testalkatból, az arcukon a munka és a veszteség vonásai, nem pedig az éhség. Egy magas férfi, aki sántított, lépett először, az 50-es évei elején, széles mellkassal, szürkével fagyott szakállal, szemei éberek, de tiszteletteljesek.
Thomas Reednek hívták, egykori rancfelügyelő volt, amíg a földje más valaki könyvében nem landolt fenyegetés és papír által. Biccentett Jacknek, és óvatos kíváncsisággal pillantott Emire. Egy nő követte őt, alacsonyabb, izmos karú, sötét haja szoros vonatban összefogva a hideg ellen. Az arcán az évek kint eltöltött időjárásának viseltestérképe látszott. Lina Moralesnak hívták, egykori gyümölcsös tulajdonos, akit elüldöztek a lejtőjéről, amikor a vízjogai egy éjszaka alatt eltűntek. Fegyelemmel mozogtak, nem félelemmel, és Kota először érezte magát lazábban abban az éjjel, a farka lejjebb csúszott, a testtartása oldotta a feszültséget a már ismerős szövetségesek között. Jack röviden összegyűjtötte őket, halk hangon, határozott utasításokkal. Figyeljék a déli peremet. Számolják a megszöktetőket, ne kövessék őket. Visszafordult Emihez, majd a tüzek fénye távolinak tűnt, amelyet a lámpafény váltott fel, és lágyított el az arcának kemény síkját. Grant azt hiszi, hogy kiégetett, mondta Jack. Azt hiszi, hogy az útra fogok futni. A völgy felé intett, az emberek felé, akik előreléptek. Ez az, amit igazán akar. Víz. Föld, ami táplálja önmagát. Olyan emberek, akiket nem tudott megfélemlíteni. Emilia kezükre nézett, az esőktől és a fejszéktől megviselt kezekre. Azokra a szemekre, amelyek megtanulták a kemény úton mérni az igazságot, és a kulcs súlya a tenyerében nehezebbnek tűnt. Azért jöttem, hogy elvegyem a tulajdonjogodat, mondta, a vallomás végre kiszabadult. Ő küldött. A csend szorosabbá vált, nem ellenséges, de éles. Jack felemelt egy kezet, mielőtt bárki megszólalt volna. Tudom, mondta egyszerűen. A lényeg, hogy mit teszel most. Lent a kabin teljesen összeomlott, a szikrák felrepültek, mint a haldokló csillagok. Emily nézte, amíg semmi ismerős nem maradt, a gyászutat engedett a határozottságnak. Megtörölte az arcát, megfeszítette a vállát, és az ujjaival körülzárta a kulcsot. Néhány nappal ezelőtt átlépett egy határt a hóban. Ma este azt választotta, hol fog állni, amikor elérkezik a forróság. A mögöttük lévő tűz csökkent, és a völgy rejtve lélegzett, várakozva. A hajnal vékonyan és hidegen érkezett a rejtett völgy fölé, a fény csúszott a sziklafalak mentén, és megcsillant a dérben, mint a zúzott üveg. A település céllal ébredt, nem zajjal. Férfiak és nők mozogtak az istállóból a parapetre, a csizmák ropogtak, a lélegzetük mértékkel jött. Jack Mercer a főkunyhó térképénél állt, vállai egyenesen, sötét szakálla az állán, szemei nyugodtak, olyan módon, ami másokat is megnyugtatott. Rövid utasításokban beszélt, nem beszédekben, tüzek íveit és visszavonulási pontokat osztva ki, a magabiztossággal, amit egy férfi tanult meg fájdalmasan arról, hogy miért fontos a káosz. Emily a küszöbnél hallgatta, a fémkulcs súlya még mindig a bordáihoz nyomult, érezve a völgy szemeit rajta. Kíváncsi, óvatos, megsebzett. Kota az ő sarkában ült, hatalmas és szilárd, a távoli hangokra fülelve, a jelenléte egy élő jóváhagyás, ami többet számított, mint a szavak. Egy új arc lépett elő, hogy jelentést tegyen az északi hegyről. Eli Park, egy karcsú férfi, 30-as éveinek elején, keskeny arccal és drótszögű szemüveggel, amit a hideg bepárásított, haja rövidre nyírva és korán ősz, inkább a stressz miatt, mint a kor következményeként. Valaha felmérő volt, míg a hamisított vonalak el nem törölték a megélhetését. Most a horizontokat figyelte olyan türelemmel, mint aki már nem bízik a papírban. Por az keleti megközelítésnél, mondta halkan. Lovasok, több mint valaha. Jack egyszer bólintott. Próbálkozni fognak a főhágón, válaszolta, majd Emiliára nézett. Te vedd a hátsó kaput. Zúgás futott végig. Meglepetés, kételj. Emily nem remegett meg. A hátsó kapu egy keskeny kecskepálya, amit palánkba vájtak, szándékos vakság. Jack azért választotta őt, mert Grant Holloway arra számított, hogy kudarcot vall. Egy nehéz sárgarész távcsövet nyomott a kezébe, és a szemébe nézett. Először jelez, mondta. Tarts csak, ha muszáj. Emily bólintott. Kota mellett lovagolt a felső ösvényen, a szél csípte az arcát, a félelem fókuszáltá vált. A gerincről látta, ahogy a támadás kibontakozik, ahogy Jack megjósolta. Grant emberei beözönlöttek a főhágóra, puskák durrantak, a lovak bőgtek, miközben a völgy védői egy kőből és hóból készült gyilkos folyosóra terelték őket.
Grant maga a hátsó sorban ült, magas és makulátlan, még most is, kabátja lobogott, állkapcsa feszes, szemei a mértéktartó fényekre meredtek, mint egy sértést néző férfi. Aztán Emily meglátta a második mozgást. Figurák másztak fel a palánkhoz északról, gondosan, fegyelmezetten, azt hívva, hogy a hátsó kapu üres. Háromszor megkongatta a konyha ajtónál lévő vas háromszöget, a hangja mint egy penge hatolt a hideg levegőn. Lent, Jack azonnal megfordult, Thomas Reednek jelezve, hogy tartsa a vonalat. Emily nem futott el. Betöltötte a puskát, amelyet Jack órákkal korábban mutatott neki. A fa a tenyerébe vájt. Kota indult először, az izom és a szándék elmosódott, lefelé robogva, hogy megbontsa a formációjukat. Emily lőtt, nem a gyilkolásért, hanem hogy késleltessen, a lövése parát csapott egy mászó keze mellett. Másodperceket nyert. Jack keményen feljött a lejtőn, a nyerekből lőtt, a lova biztos lábú volt, ahol a pánik másokat össze-vissza dobott volna. A figyelmeztetés és az erő között ragadt flanking csapat szétesett, káromkodás és zuhanókő zúgása közepette csúszott vissza. A főtámadás is megtorpant, Grant emberei túl későn realizálták, hogy a völgy maga is fegyver. Amikor a csend visszatért, nehéz volt gőzzel és kimerült félelemmel. Grant a büszkeségével visszavonult, mögötte vért hullajtva, hatalmát megtörte egy igazság, amelyet már nem tudott tagadni. Szürkületkor összeállt a völgy. Jack leszállt és átment Emilyhez, óvatosan elvéve a puskát a kezéből. Eleinte nem mondott semmit, csak röviden a homlokát az övéhez érintette, a gesztus kicsi és őszinte volt. Tartottál, mondta. Tartottunk, korrekciózott ő, a tél lassan meglazította a szorítását. A hó elvékonyodott. A patak hangosabban énekelt. Emily nem vendégként maradt, hanem őrzőként, figyelve Ellie őrségi váltásait, tanulva a völgy vizéről Lenával, hallgatva Thomas kerítéseiről szóló történeteit, amelyeket elragadtak és megjavítottak. Senkinek és mindenkinek írt leveleket, aztán elégette őket, választva a jelenlétet a vallomás helyett. Egy reggel együtt mentek a városba, nem titokban, hanem nappal. 6 lovas flankálta őket, Kota árnyékhoz hasonlóan lépegetett. Sarah Whitmore a pult mögül figyelt, vas színű kontyával változatlanul, a szemei az új egyensúlyt mérték fel. Grant a stégen állt egy bekötözött karral, a kabátja megkopott, a város hirtelen túlságosan kicsi lett számára. Jack egyértelműen beszélt. A völgy zárva van a háború előtt, mondta. Nyitva a munkára. Emily megfogta a kezét, az ujjaik összefonódtak. Egy nyilvános választás, ami véget vetett a pletykáknak, mielőtt elkezdődtek volna. Ahogy a hegyek felé fordultak, a por leülepedett mögöttük, Emily érezte, hogy a legutolsó teher is elengedett. Ő azért jött, hogy ellopjon egy okiratot. Őrzőként távozott egy otthont. Kota egyszer visszanézett, aztán ismét előre, elégedetten. Végül ez a történet nem a földről, a tűzről vagy a háborúról szólt. Ez a kegyelemről szólt. Olyan kegyelemről, amely csendesen érkezik, kedvességbe álcázva, és arra kér minket, válasszuk meg, kik leszünk. Néha Isten nem változtatja meg az életkörülményeinket egyik napról a másikra. Néha először a szívünket változtatja meg. És a csoda következik. Egy idegen családdá válik. Egy próba hivatássá. És ami ártalomra volt számva, menedékhelyé válik. Ha ez a történet megérintett, Isten áldása és védelme kísérje az utadon. Igazgassa lépteidet, enyhítse terheidet, és emlékeztessen arra, hogy még a legnehezebb téli hónapokon is soha nem vagy egyedül. Kérlek, oszd meg ezt a történetet valakivel, aki reményre vágyik. Hagyj egy megjegyzést, és mondd el, honnan nézed, és iratkozz fel a csatornára, hogy továbbra is megoszthassuk a hit, bátorság és második esélyek történeteit. Isten békéje legyen veled mindig.